Váló Cikára vagyok, és több mint 10 éve foglalkozok marketinggel, ez évben pedig napi szinten használom az AI eszközöket. Több vállalkozóval dolgozok együtt, és azt látom, hogy a legtöbb már hallott a mesterséges intelligenciáról, de igazából nem tudják, hogyan használják a gyakorlatban a vállalkozásukban. Pont ezért indítottam el ezt a csatornát, hogy segítsek abban, hogy az AI-okat, a lehetőségek minél jobban ki legyenek használva. Minden héten 2 videót fogok készíteni, melyeket kedden és vasárnap teszek közé itt a csatornámon. Minden videó 5 percben megmutat egy konkrét AI megoldást egy valós vállalkozói problémára. És ami a legfontosabb, hogy nem egy eszközt fogok használni, hanem bemutatom a ChatGPT-t, a Claude-ot és a Gemini-t is. Mire jók, mire használom őket a vállalkozásomban és a marketingben. Hogy értsd, mit jelent ez a gyakorlatban, most mutatok egy gyors példát. Képzeljük el, hogy fodrász vagy, és szükséged van egy Facebook posztra. Ennek elkészítése régen sok időbe tel. Most itt vagyok a ChatGPT-ben, és beírom azt, hogy írj egy figyelemfelkeltő Facebook posztot egy fodrászatnak téli hajápolási tippekkel hölgyeknek. Legyen barátságos, emojikkal, és hívd fel a figyelmet időpontfoglalás lehetőségére. Elküldöm neki, és már írja is a posztot. Hát ennyibe tellett. Pár másodperc alatt kész lett a poszt. Ahelyett, hogy 20 percet töltök vele, most fél perc alatt megvan. Ez az, amit minden videóban meg fogok mutatni. Konkrét megoldások, konkrét problémákra. Ez a csatorna szól mindenkinek, aki vállalkozást vezet. Ha hallottál már az AI-ról, de nem tudod, hogyan kezdj hozzám, akkor jó helyen jársz. Nem skifiről fogok beszélni, hanem megmutatom, hogyan spórolj időt és pénzt holnaptól. A következő videókban például megmutatom, hogyan ír profi ajánlatot AI-jal 2 perc alatt, hogyan kezeld a reklamációkat, készíts tartalomnaptárat 10 perc alatt, és még rengeteg praktikus dolgot, nem csak marketing témában. Ha érdekel mindez, akkor iratkozz fel a csatornámra, kapcsold be az értesítést, hogy mindig értesülj a legújabb videókról, és írd meg kommentben, hogy milyen vállalkozói problémát oldanál meg szívesen AI-jal. Ezekből fogok kiválasztani a következőkben a videók témájuknak. Várlak a következő videómban.